Fú, hát rég volt már Technic bemutató a csatornán, még régebben 1.8-as méretarányú autó, de most újra itt volt a lehetőség, ugyanis a Barbie küldött nekem egy nem is olyan kicsi készletet, egy Aston Martin Valkyrie 1.8-as méretarányú supercar, 2 brutális útmutatóval érkezett, és rengeteg zacskóval, úgyhogy a mai videóban ezt fogom megépíteni és bemutatni nektek. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Mivel nem eredeti dobozában kaptam a készletet, ezért hatalmas unboxingot nem fogok tartani. Most van a dobozban egy megszokott Barbie matrica. Itt van a már előbb felmutatott 2 brutálisan vastag útmutató. Hát így együtt ennyi. Van egy A és van egy B számozású. Kihullott. Egy icike-picike matricai, majdnem olyan, mint a periódusos rendszer. És van itt még nagy csomó zacsi. Szóval volt 10 zacsi összesen. Vannak ilyen hajlékony hózelemek, sárgás és fekete színű, valamint van 4 darab kerekünk, amiben már a felni rész az szépen bele is van passzintva. Úgyhogy durván akkor 10 fázisból fog felépülni az összerakás. Hát amit sajnálok, hogy én nem látok itt Power Function elemet. Ennek a készletnek is van statikus és motorizált verziója. Ezt nem beszéltük meg előre a Barbie-rel, hogy melyiket kapom, de úgy látom, hogy a statikus verziót küldték el nekem. De nem baj, természetesen ennek is örülünk. Még az útmutatóba beletekintek gyorsan, egyébként szép letisztult a borítója, ide van írva a Supercar DB V12 Valkyrie, Eike a gyártó, ők egy egész új gyártó és Supercar tematikában dolgoznak, Supermechanical Structure Sports Car, ide van írva, hogy A jelű füzetecske, ez itt a B jelű füzetecske, itt van ez a bizonyos matricaív, az elején látjuk a valós autót, a másik oldalon már a Lego kompatibilis verziót. Itt a belsejéről van egy-két kép a motorról, tök jó, hogy nem rögtön az összerakással kezdünk, a különféle belső elemeiről. Itt szépen fel vannak osztva a fálisok, igen, 10 van. Hát itt a motorizált funkciónak a különféle elemei, de azokat én nem látom, és úgy látom, hogy ezek a matricák egyébként azokhoz kellenének, tehát rá kell ragaszgatni az oldalukról, hogy melyik az A, a B, a C és a D Power Function elem, és utána kezdődik az összerakás. Hát itt első oldalt ír, de ugyebár jó pár oldal volt előtte. Az első füzetke az 253 oldalas, 592. lépésig tart. Nagyon-nagyon részletesnek látom az útmutatót. Úgy látom, hogy ez elég egyértelmű lesz. Technic készleteknél az azért egy elég kritikus pont. A második füzetke az rögtön kezdődik, itt majd a 6-os zacsival, 254. oldal, és befejeződik 518. oldalon, 1239. lépéssel, de ez az RC verzióra vonatkozik már itt a végén, ami zöld hátterű oldal, hogyha jól látom. Tehát én befejezni a 497. oldalon az 1219. lépéssel fogom. Hát, nos, én bele is kezdek az építésbe, jövök szokásosan az építés fázisaival. Azt nem tudom, hogy most ebben a videóban befejezem-e vagy sem, ez majd attól függ, hogy tudom építeni. Úgyhogy nem elkapcsolni, nem menjetek sehová. 124 lépés után kész az 1-es fázis, az Aston Martinnak a hátsó felfüggesztése, valamint itt a szárnyrész alatti szekció. Az elemek minőségével tökre elégedett vagyok eddig. Szerintem ugyanazt az alkatrészmárkát használják, mint például a Guli. Jól összepattannak, egyébként egy-két helyen még jó szorosan is. Van itt 4 hard shock absorber, amik már bele vannak építve, majd a rugózás miatt. Itt látszik, hogy már van egy kis mechanizmusunk készülőben, már rá van csatlakoztatva egyébként mindkettő rész, úgyhogy majd a kelekeket ezzel a résszel lehet majd mozgatni. Valószínűleg majd középen végigfut egy egész mechanizmus,
és akkor 4 kerék meghajtással tud majd működni, valamint a váltókhoz hozzá csatlakozik. Eddig én elégedett vagyok, remélem, hogy a továbbiakban is legalább ennyire zökkenőmentesen fogok haladni vele. Elkészült a 2. fázis, ez volt az első, ugyebár, és itt a második. Konkrétan a váltót és a V12-es motort kellett elkészíteni. A motor egyébként az picit lifeg, mert összvisz még csak így csatlakozik egy aprócska tengelyel a felfüggesztés részhez. Alatta helyezkedik el a váltórész töménytelen mennyiségű fogaskerékkel, itt oldalt is belenézünk. Egyébként ez fura megoldás, hogy még nincs teljesen ez rögzítve. Egyébként nem néz ki rosszul ez a V12-es motor. Szépen benne vannak a motorblokkok, dugattyúk, amik egyébként mozognak is forgatásra. Látszik, hogy már van egy kinyúló tengelyrész, végig fog nyúlni az egész autónak az alján, és valószínűleg 4 kerék, tehát összkerék meghajtásos lesz így a modell. Egy picike furcsaságot jegyeznék meg, ha egy oldalról ránéztek, akkor látjátok, hogy itt egy icike-picike rés van. Ez azért van, mert ez a vörös rész, ez egy durván millivel rövidebb, mint ez a részről be kellene pattintani, látjátok? Tehát az egyik oldal tök jól rámegy, viszont oda az Istennek se pattan rá. Hogyha oda rakom először rá, meg ide, és úgy próbálom összepattintani, akkor meg a közepe szétpattan, meghajlik. Próbálok még esetleg egy kis erőszakhoz folyamodni, minden esetre érdekes. Így is jól mutat, csak ez egy picikét lifeg még. Megfordítottam, mert ugye már jobbkezes vagyok, de most, hogyha ezt itt forgatom, akkor már forog ugye az a rész, ahol majd a kerék jön, majd forognak bent a fogaskerekek. És szépen, hogy ezzel nincs probléma, jelenleg minden jól működik. Sőt, hogyha a helyére pattintom rendesen és nyomom a motorrészt, akkor halványon láthatjátok, hogy bizony a dugattyúk is mozognak már a motorblokkban. Elkészült az Astonnak a 3. fázisa, elkezdődött a pilótafülkének a kialakítása, valamint a kétoldali karosszéria, szépen össze van az egész már csatlakoztatva, valamint itt középen, ha már ezek a felfüggesztés elemek még csak így fityegnek, de az ajtónyitó mechanizmusa lesz ez valószínűleg az autónak, úgyhogy már ez is tök jó, szuper áll, szimmetrikusan mindkét oldalon, ennek így is kell. És még a készlet alján ugye helyet kapott a váltórész, egyébként elég stabil, ez az egész, szóval lehet mozgatni, ez az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, és akkor szépen halad tovább. Annyi, hogy van benne egy mechanika, ami megakadályozza, hogy visszafele nem lehet forgatni, tehát egy adott tekerés után megáll szépen. Úgyhogy ez is egész jól működik. Néha egy icipicike akadás van benne, de szépen forognak. Kész a 4-es fázis, egészen alakul ez a kis bestia már kezdi kiadni az egész hosszát, bár azért még ugye a karosszéria elemek, a fedőelemek azok még majd rájönnek. Eddig voltunk kész eddig, most már az első felfüggesztés részt is hozzá kellett rakni, és akkor szépen így meg lehet fogni, és az alját is meg tudom nektek mutatni már így nagyjából egyben. Egyébként az első felfüggesztés rész, ez erősen hasonlít a hátsóhoz, csak néhány kisebb eltérés van benne, azért nagyjából szerkezetileg hasonlóan épül fel, de korábban már említett lepattanó elem. Szépen össze is kell csatolni, egyébként nem volt olyan nehéz, mint vártam, nem olyan sok csatlakozási pont van a hátsó középső résszel, úgyhogy egész jól össze lehetett ezt pattintani. Jó, hát azért mondom, hogy nem sok különbség van, de azért találunk, de maga a felfüggesztés rész az hasonlóképpen épül fel. Kicsit így felülnézetből is próbálom megmutatni nektek. És mivel 4 kerék meghajtású modellről beszélünk, hogyha én itt hátul csak még kicsit nehéz benyúlni, ennek majd lesz valószínűleg egy konkrét mechanizmusa, hogyha toljuk, de ha elkezdem forgatni a fogaskereket, akkor ott szépen elől-belül is mozog, tehát ez a csatlakozás, ez már él. Kész az 5-ös fázis, hát lehet, hogy elsőre itt sem tűnik fel sok minden, de aki megnézi egy kicsit tüzetesebben, az láthatja, hogy itt a pilótafülke rész azért kezd szépen alakulni. Konkrétan be kellett már építeni a kormányművet, a
2 ülést, valamint van itt egy fedőrész, ami a kormányvezérlésnek a mechanikáját takarja. Láthatjátok a 2 ülést, jól néznek ki, bár egészen fekete így még a készlet, lényegében csak az a néhány sárga elem, valamint a vörös motorelemek, amik elütnek tőle. Egészen masszívak ezek az ülések, egy ponton csatlakoznak be. Egyébként egy picit macerás volt őket behelyezni, de végül sikerült. A másik oldalon pedig itt a kormány kapott helyet, ami alatt van egy icike-picike kis printelt elem, amire sebességet látja a pilóta, és természetesen ez a kormány ez össze van kötve a 2 első kerékkel, úgyhogy ha mozgatjuk, ezt mindjárt meg is mutatom így lehelyezve, ha mozgatjuk a kormányt, akkor természetesen mozognak a kerekek is, habár ennek nincs olyan nagy mozgástere, de ez mindenképpen dicséretes, bár egy ilyen készletnél elvárható is. Most már a szélessége is egész szépen látszódik, ugyanis a 6. fázisban konkrétan a 2 oldalsó részét kellett elkészíteni az autó karosszériájának. Ha itt megfordítom, akkor gyönyörű szépen látszódik is, hogy milyen szépen ki van szélesítve. Már ez a rész került ide, meg ez a rész került ide. Hát ezeket a szimmetrikus építéseket hol szeretem, hol nem. Ugye az elején még érdekes, míg megcsinál az egyik oldalt, a másik utána már gyorsabban megy, viszont mivel tök ugyanaz szinte az építés, egy-két különbségtől eltekintve, ami ugye a szimmetriából adódik, ezért az már akkora újdonságot nem hoz ott. Egyébként szerintem nagyon jól néz ki ez a rész. Egyre több ezt a metallic zöld színű elemet kell használni, ami majd ugye az autónak a külső borítása lesz, és nem tudom, annyira nem vagyok egyébként supercar szaki, ezek most sejtésem szerint, hogy a légkiömlést biztosítanák, de ez a bordázottság, ez irtózatosan tetszik, de ezt majd megírjátok, hogyha hülyeséget mondtam. Itt is ezek az uszonyszerű részek, szerintem nagyon jól néz ki ez az oldalsó rész, egész komplex, volt egy-két trükkösebb építési része, de tök jól csatlakozik a 2. Hogy is szokták mondani? A 7. fázis végére már kezd azért autó kinézetet kapni az Aston Martin, egyre több borítóelem kerül fel, valamint itt az első lökhárító aljára is ez a szép lapos, de mégis ívelt elemsor is felkerült, amin egyébként a mintázat az végig printelt, és hát sajnos láthattok is itt benne egy icike-picike kis diffit, ugyanis az egyik elem a sprint nélkül érkezett, úgyhogy ez itt egy icike-picikét bele rondít a képbe. Felkerült itt az első borítás, annyi, hogy ezt még nem kell berögzíteni, mert ide még jön majd egy-egy rész, de már itt is fel kellett rögzíteni az elemeket. Ezek tök jó minőségűek egyébként, szépek a printek rajta, maximum egy icike-picike kis elcsúszásokat lehet tapasztalni, de az mindenképpen dicséretes, hogy printelve vannak. És ami ebben a részben még elkészült, az a 2 ajtó, a 2 felnyitható ajtó, amit természetesen manuálisan is fel lehet nyitni, és mivel össze vannak kapcsolva, hát majdnem egyszerre nyílnak. Látjátok, elkezdem nyitni, elkezdem fölnyomni, akkor a másik oldal is szépen felemelkedik, de kell egy kicsit finomítani rajta, hogy ugyanabba az állásba érkezzenek, és akkor vissza is tyukodnak. Ez ugyanúgy fordítva is így működik, tehát azért ennek az ajtónak, vagyis hát annak az ajtónak, amit fogtok, már jócskán följebb kell érnie ahhoz, hogy a másik is elkezdjen emelkedni és felemelkedjen, majd szépen visszamozognak. Természetesen a motorizált változatban ez motorikusan van, és akkor szépen egyenletesen emelkedik fel mindkettő. Ez picikét lötyögős, de egész szépen működik a mechanizmus. Ismét csak az elejét mutatnám a kis drágámnak, ugyanis 8-as fázis végére szinte teljesen elkészült a karosszériának az eleje. Már előzőleg kész voltak az első légterelők, de most már nagyon szépen mutatkoznak a kerékjárati ívek. Megvan ez az üregesség, ugye ez az AMR Pro-nál így van, hogy a légbeömlést elősegítse. Megkaptuk a 2 visszapillantót, szépen 2 oldalra ezeket lehet álligatni, úgyhogy minden panelezés elkészült. Itt a 2 első fényszóró, amik egyébként elég komplexen vannak belül megoldva, és ezek a külső elemek, ezek egészen sokfajta pozícióba
állíthatók egyébként, de végül azért szépen kiadják. Hiába lehet őket hajlítgatni, mozgatni, azért egymásra fekszenek. És látjátok, bizony bekerültek végül a kerekek is, a 4 kerék, és ha már olvastam, hogy a manuális statikus verzióban azért a fogaskerekeknél van egy kis súrlódás, és ezt tapasztalom is, viszont szépen megy, jó, hát van egy kis hangja, és ahogy megy, a motorba egyébként a dugattyúk azok mozognak is. Tehát ti is hallotok azért egy kis akadozást a fogaskeréknél, de aránylag simán mennek. Úgyhogy már nincs hátra sok minden. Hátul ugye a motortérnek a fedőrésze és a hátsó szárny. A 9. fázisban kicsit el kellett szakadni magától a már elkészült modellrésztől, ugyanis így teljesen önállóan külön kellett elkezdeni elkészíteni a hátsó felső karosszéria részt, a motorblokk fedő részét, valamint ugye ezt a kis tarét, ami hátul húzódik majd. Úgyhogy ez most egy ilyen különálló szekció, de nem kevésbé részletes, és hát néhány egészen fura megoldás is volt benne, és hát nem mondom, hogy túl bonyolított megoldás, de eléggé kellett fordigatni, áldigatni a pineket, hogy minden a helyére kerüljön megfelelően, de végül szépen kiadta, ez majd így rá lesz helyezve, de még ide két oldalra jönni fog majd egy-egy borító rész, valamint ugye természetesen majd jön a hátsó szárny még rá az utolsó fázisban. Elkészült a modell, én iszonyatosan meg vagyok vele elégedve, már csak ha ránézzünk a színére, nekem ez a színösszállítás, ez durván tetszik, ha megnézzük a prerendelt képeket, a termékfotókat, akkor sokkal zöldebb szín kapott, nem ez a metál, zöldes, kékes, árnyalatú, nem is tudom milyen szín tükröződik vissza a képeken, de nekem ez is nagyon-nagyon tetszik. A kész modell 58,5 cm hosszú, 26 cm széles és 16,5 cm magas. Ugye több mint 3800 darabból áll, és ez a statikus verzió, mint ahogy elmondtam. Többfajta jegyből is látszik, hogy nem egy sima Valkyrie, hanem az AMR Pro. Ugye az AMR Pro az a tisztán versenypályára tervezett verzió, míg a normál Valkyrie az, ha jól tudom, utcai használatra is engedélyezett. Például a okáért az egyik legfeltűnőbb dolog az a kis taréjocska a hátulján, ami egy picit amúgy, tehát úgy van megoldva, hogy így lehet mozgatni, de egyébként más funkciója nincs, de ez tisztán ugye egy AMR Pro-s verzió, meg az egész külső, az eleje, maga a hátsó szárny, tehát ezek a részletek azért ezt mutatják. Az egész modell meglehetősen lapos, a rugózása az tök jó, tehát az szerintem pont megfelelő egyébként. Az összerakás során már láthattátok a különféle szekcióit, hogyan épül fel, de azért ezt most így nektek is körbe mutogatom, azért egészen brutális, így néz ki az alja. Nagyon jól és okosan megvan oldva, ugyanis ha jól láttam a motorizált verziónál, akkor a motorokat, azokat konkrétan ide alulra az üres helyekre kell bepattintani, tehát nem kell nagyon szétszedni, nincs nagyon utómunka vele, hanem csak belepattintjuk a motorokat, és kész. Amit nem láthattatok még ugye közelről, az a hátsó szekció. Ide felkerült a borító karosszéria rész, valamint a szárny, a hátsó szárny rész, ami nekem egy icipicikét fura. Tudom, hogy ilyen az eredeti Valkyrie is, egy picit egyébként még kell álligatni is rajta, hogy így belenézek. Szóval tudom, hogy ilyen, de ezekkel a flexibilis hózelemekkel nekem egy picit furán mutat. Ugye itt van két fekete, meg a másik oldalon van kettő zöld. Képeken azért jobban mutatott ezzel. Hogyha azt levesszük, akkor egyébként elég mutatós. Van itt hátul egy fogaskerék, láthatjátok, ezzel lehet váltani manuálisan, hogyha szeretnénk. Ez egy tök jó megoldás. Dinamikus verziónál ezt ki kell szedni. Ami engem egy icike-picikét zavar, hogy ahogy ráfekszik ez a karosszéria rész, itt bizony van egy, jó fél centis rész felül. Alul összefekszik az ajtókkal, sőt, még hogyha az ajtókat felnyitjuk, akkor visszacsukásnál igazgatni is kell, hogy
elférjen, viszont itt fent van egy rés. De ez tervezésileg is így áll össze. Egyébként ennek a levétele az rémetszerű, ennek az egész résznek, ugyanis 2 tengerszerű elem csak 2 lyukba megy bele, tehát konkrétan nem is igazán fogja semmi, csak itt hátul kell még 2 darab rögzítő elemet kihúzni, ami ezt a részt, a szárny részt hozzáfogja az alsó karosszéria elemekhez. A pilótafülke az lehetne kicsit kidolgozottabb, és összrész nincs benne semmi, a kormányon kívül, meg alatta a printelt elemen kívül, meg ugye ott van a 2 ülés, maga a műszerfal, meg egyebek, azok kidolgozatlanok. Kicsit kell próbálkozni a visszapillantóknak is a szögével, hogy hogyan álljanak, viszont szépen adja utána magát, ugyanis az ajtókat konkrétan nem tudnád felnyitni, hogyha más pozícióba állítanád őket, mert akkor megakadna bennük. Egyébként tökül meg van csinálva, mert az eredeti autónál is itt vannak ezek a lyukak, amik ugye a légvezetést, a légelvezetést elősegítik, itt is megvannak azok a rések, a karosszéria részek között. Az eleje az igazi autónak az egy picit magasabb, tehát ez a rés, ami itt az alsó légterelő, és itt a fedőrészek között van, ez azért szélesebb, hogyha jól láttam, de nem zavaró. Ugye minden elem printelt, itt volt egy picike hiba, ugyanis innen hiányzik az egyik print, de hát csak beraktam ezt a részt is. Most külön már a hátulját nem szedem le, a motorblokk fedőrészt, azt úgy is láthattátok, vagyis hát magát a motort és azt körbevevő szekciókat, azt láthattátok már az összerakás közben. Maga a mozgása, az a kerekeken egész sima, a fogaskerekeket azért jócskán hallani. Picit olyan, mintha ez a lentkerekes verzió lenne, vagy ilyen felhúzható autó lenne, de sok helyen azt olvastam róla, hogy igazából ez a motorizált verzióra van tervezve, de hát ez az ajtók megemelésén is látszik, de hogyha manuálisan emelem, akkor azért nem mozognak szimmetrikusan. Úgyhogy összességében én tökre elégedett vagyok a készlettel, az elemminőséggel, az útmutatóval, viszont hát egy-két ilyen designbeli megoldásnak köszönhetően azért nem tudok maximális pontot adni rá, de a szín az szerintem iszonyatosan eltalált, és egy tök jó építési élmény volt. Én simán besorolom a BMW mögé, amit építettem. Köszönöm szépen a Barwillnek, hogy elküldték ezt a modellt. Remélem, hogy nektek is tetszik, remélem, hogy tetszett a bemutató. Szerintem tényleg zseniálisan néz ki, ezek a kerekek is ezekkel a felnikkel tök jók. Úgyhogy hát, sok rosszat egyébként nem tudok mondani róla. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, kommenteljetek, a videó leírásával megtaláljátok a szokásos linkeket mindenkihez, valamint a termékhez is, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval, vagyis videóval, ami várhatóan a nagy kastélyoknak a 4-es modulja lesz. Úgyhogy ennyi volt a mára, vigyázzatok magatokra, sziasztok!